ha megérik fekete, én utána barna kislány ne gyere. Kék a kökére cece, ha megérik fekete, én utána barna kislány ne gyere. Én is annak a babája vagyok, aki nékem egész héten páros csókot adok. Kék a kökére cece, ha megérik fekete, én utána barna kislány ne gyere. Én is annak a babája vagyok, aki nékem egész héten páros csókot adok. Kék a kökére cece, ha megérik fekete, én utána barna kislány ne gyere. Kérdi a kapitány, ki babája ez a lány, ki babája ez a csinos barna lány. Azt kérdi a kapitány, ki babája... Húsvét a kereszténység legfontosabb ünnepe. A Biblia szerint Jézus pénteki keresztrefeszítése után a harmadik napon föltámadt. Keresztrefeszítésével megváltotta az emberek bűnét. A húsvét legfontosabb napjai a nagy csütörtök, nagy péntek, nagy szombat, húsvét vasárnap és húsvét hétfő. Mire emlékszel, mit mesélt mamád? Hogy készültek régen a húsvét ünnepekre? Hát régen a húsvétra úgy készültek az asszonyok, lányok, hogy kitakarították a baromfisudvart, kimeszelték a házaknak az elejét, az istállókot, a benti szobát, először is ezt a takarítást végezték el. Aztán, ahogy közeledtek az ünnepek, a nagy héten elkezdték a sütés-főzést. Mit sütöttek? Hát a húsvéti ünnepekre kalácsot is sütöttek már, mert előtte volt a nagyböjt, amikor nem lehetett húst tenni, meg édességet enni, és akkor a húsvétre sütöttek először kalácsot, meg megsütötték a kenyeret. Úgyhogy akkor ebbe segítettek a lányaik, összejöttek többen, a kenyeret azt úgy sütötték, hogy többen egy házon, mert nem volt minden háznál kemence, és akkor bedagasztottak, és akkor sütötték a kenyeret. És akkor ezt most megmutatnánk, hogy hogy volt, akkor a lányomnak mondom, hogy hozzá a lisztet, azt szitáljuk. Kenyérlisztet, meg a egymásnak segítettek. Kenyeret azt többet sütöttek, 3-4 egy kemencébe, fordulok, és akkor ebbe a dagasztásba segítettek a lányok is. Akkor most a kenyeret mutatjuk először, hogy. Itten a lisztet, sót tettek az aljára, az edénynek az aljára, azt azért tették, hogy az élesztővel ne keveredjen. Belemérték, fellazították a lisztet, az edényt azt előtte megmelegítették, hogy jó keljen a kenyér, és akkor tettek bele vizet, tettek bele vizet, akkor régen is tettek bele élesztőt, ez nem mindig volt, vagy öreg tésztát. Dagasztották a kenyeret, a dagasztáshoz nagy erő kellett, úgyhogy ezt mindig erős kezű asszonyok csinálták. És akkor húsvétre csináltak kalácsot először a nagyböjt után, azt is kelt kalácsokat sütöttek mindig régen, és akkor ezt is megmutatnánk, egy kelt kalácsnak a készítését. A mama mindig kelt kalácsot sütött, ebbe is kellett liszt,
Megszitalták a kalácshoz a lisztet, mert ennek finomabb tésztája kellett, hogy legyen. Mindig meleg helyen készítették a kenyeret is, meg a kelt kalácsot is, mert ezeknek mindig a meleg kellett. Akkor ebbe kell a kelt kalácsba tej, akkor élesztő, akkor tojás kellett még bele, tojás sárgája általában, meg cukor. És akkor ezt is ugyanúgy ki kellett, hogy dagasszák a tésztát. Elkezdték ezt is dagasztani. Közben a férfiak, azoknak a dolga volt az, hogy a kemencét kifűtsék, mert és kitapasztalták, hogy a kenyérhez, meg a kalácsokhoz mennyi szárazfát, vagy kukorica kórét, vagy hány öl, egy-két öl fa kellett ahhoz, hogy kisüljön a kalács meg a kenyér, de ez mindig a férfiaknak a dolga volt. Gyermekkorodban mi volt a legemlékezetesebb? Hát az volt, hogy húsvétra mindig kaptunk új szandált, meg új pulóvert, amit ma nagyon vártunk, mert szép cipő volt, új cipő volt, azt akár milyen idő volt, azt vettük fel. Mindig egy kicsit nagyobbat vettek, mert jónak kellett lenni a szandálnak egész évben. Meg a pulóvert is, ha kinőttük, hanem azt kellett hordani, de nagyon vártuk ma, hogy új pulóvert, meg új szandált kapunk. Nem is mutatták meg, azt akkor adták oda, meg voltunk tanítva, hogy az új pulóvert, új szandált, azt csak ünnepekkor vehettük fel. Meg volt még tornacipő, dorcónak hívtuk, azt általában abba járkáltunk, abba kellett járkálni, meg egy melegítőbe. Nekünk mindig át kellett öltözni, mikor iskolából hazamentünk, volt még iskolaköpeny, arra is meg voltunk tanítva, hogy át kell öltözni egy rossz ruhába. Hát az ma néha jóval kisebb volt, mint mink, mert kinőttük, de azt kellett hordani, mert ruhát meg cipőt azt nem kaptunk. A dédi idejében meg ő mesélte, hogy úgy volt, hogy egy csizma volt, azt hordtak télen, illetve nyáron meg mezítláb jártak. Úgyhogy a cipőkre, meg az új dolgokra nagyon vigyáztak, meg megkülönböztették azt a ruhát, amiben dolgoznak, meg azt, amiben ünnepekre jártak. Úgyhogy ilyenek voltak húsvétkor. Barna kislány, majd fogsz te még írni, majd fogsz te még gyászlevelet írni, kék tintával lesz a levél írva, bánatai lesznek abba beleírva, kék tintával lesz a levél. A keltésztát azt addig gyúrták, amíg a kezükön nem maradt a tésztából, meg az edény szélén se maradt semmi tészta, amikor elvalt a kezüktől, a kalácsnak a tésztáját is, meg a kenyérnek a tésztáját is. A kenyérnek nehezebb volt kigyúrni a tésztáját, azt sokszor úgy mondták, hogy amíg nem csepeg a homlokodon a víz, addig kell gyúrni. Utána a keltésztákat
keleszteni kell, általában egy olyan jó bő fél óra, 50 percig, meleg helyre rakosgattak, a kemence mellé, masina mellé befűtöttek még nyáron is, mert nem a kinti meleg, hanem a masina meleg, a tűz meleg kellett a tésztáknak, hogy ott megkeljenek a tészták. És akkor ezeket letakartak kendővel, és akkor közben a kalácsnak elkészítették a krémet. Hát régen ezt eltették melegre a masinára. Meg a kenyértésztát is a masina előtt. Régen mama mondta, hogy vajat meg cukor volt, kakaó még nem nagyon volt, amikor ma én gyerek voltam, akkor ma végan volt. A vajat meg a cukrot kikeverték a kalácsba, ezt a gyerekek szerették nyalogatni. Az én időmben meg ma a kakaópor is volt, úgyhogy azt is raktak benne. Úgyhogy ez vaj, hát ma most egy ráma, 20 deka cukor, meg kakaó kell bele, hogy jó barna legyen ez a krém. Most ezzel lesz megkenve a keltészta, majd 6 egyenlő részre szétszedjük, amikor megkelt, kinyújtsuk, és akkor ebből a krémmel megkenjük, és akkor föltekergetjük, és akkor ilyen ostoros rétes sütünk belőle, ilyen kakaós kalácsot. Amikor meg nem volt még kakaó, akkor csak a cukrot meg az otthoni vajat kavartak ki bele. Akkor megkeltek a tészták. A kalács tészta az előbb megkel, mint a kenyértészta. Akkor ezt kiborítjuk ide egy lisztezett gyúrótáblára. Elszitáljuk rajta. És akkor ezt a kiborított tésztát 6 egyenlő részre elvágjuk. Hat részre vágjuk. És akkor Andika meg nyújthassa is az elsőt, mind a 6-ot nyújtani kell, elgyúrhatod. És akkor ezt mind a 6-ot el kell nyújtani, és akkor ebbe fognak menni, ebbe mind a 6 tésztadarabba, amit elnyújtunk, kakaós cukros krémet teszünk, amit vajjal, cukorral, meg kakaóval kavarunk ki. Körülbelül vagy 25 deka vaj kell bele, 25 deka cukor, meg kakaópor. A kalácsból akkor most már csak annyi marad, hogy megkenjük a tetejét, egy tojást így felverünk, és akkor avval bekenegetjük, ezt azért kell, hogy szép fényes legyen a teteje, és akkor közben biztos, hogy megkelt a kenyér is, azt hát majd a Zsuzsika ma idehozza, megnézzük, mert nem egy maguk sütöttek, mindig többen voltak. Szép lett a kenyér is. Na azt meg Zsuzsika, kenn meg vízzel a kezeddel a tetejét, a kenyeret meg vízzel kell megkenni, attól lesz olyan szép barna ropogós a héja. Megkenegetjük jó alaposan, meg késsel lehet bele vágni 2 olyan bevágást. Azt szokták még a kenyérrel. És mit tudsz arról, hogy a lányok locsolkodtak? Jaj, locsolkodtunk még, mikor én iskolába jártam. Hát hétfőn mindig ugye a fiúk, ahogy elmondtuk, mi meg alig vártuk, hogy kedd legyen,
mentünk iskolába, azt a fiúkat mindig locsolgattuk le, de ami nem kölnivel, mert minket kölnivel locsolkodtak, mikor én kicsi voltam, kölnivel locsoltak, de mi mindig vízzel locsoltuk a fiúkat. Mentünk a csaphoz, vettünk a kezünkbe vizet, vagy valami kis bögrefélét is vittünk magunkkal, azt össze-vissza locsoltuk őket. Azt nekünk ez szabadott, nem nagyon szólhattak itt a fiúk, tűrni kellett nekik. Azt ezzel értünk is. Azt mondják, hogy régen meg nem csak a másnapon, hanem még a lányok egy hétig is locsolkodhattak ezután. Így csintalankodhattak a fiúkkal. Na és akkor itt vannak a két kalács, kész van, meg kész van a kenyér is, és akkor most gyorsan be kell tenni a kemencébe, hogy megsüljön, és akkor körülbelül 1 óra hossza a sülési ideje mind a kettőnek. Kikötöm a kis fejloma a csárda elébe. Ja, légy szíves, rakd rá a kenyeret a lapátra. Lehajtom a fejem a barna babám elébe. Azt hullajtom a könnyeim a cacár és kötőjére. Lehajtom a fejem a barna babám elébe. Azt hullajtom a könnyeim a cacár és kötőjére. Fiúk, nézzétek meg, hogy kész van-e a kalács. Rácsos kis karódat. Nem taposom. Kész van a kalács. Szóljunk a lányoknak. Tapostam eleget, tapossa már babám más is. Szerettelek kis angyalom, szeressen már más is. Tapostam eleget, tapossa már babám más is. Szerettelek kis angyalom, szeressen már más is. Ez a csinorban a kislány kinek a mezőre. Pedig az ibolyát tűrünk feltekint a végre. Pedig az ibolyát tűrünk feltekint a végre. Ja Istenem, a szeretünk viszi a harcélre. Pedig az ibolyát Rózsa harmatával, harmatozó rózsa. És mit kívánsz érte, locsolkodó legény? Nyíló barkágat, 3 hímes tojást. Tessék barkaága, tessék 3 hímes tojást. Köszönöm. rajta, nem tudja rendben lekaszálni. Mégis meg tudja a szeretője szívét csalni. Nem tudja rendben lekaszálni. Itt a húsvét, eljött újra a szép lányok örömére. Mert a lányok szép virágok, illatos víz illik rájuk. Kit nem locsolnak húsvétkor, másnapra hervatvirág lesz belőle. Ne fuss el, virágszálam, locsolkodásét 3 csók jár. Meg piros tojás. Na legények, akkor induljunk tovább a következő házhoz. Gyerünk! Úgy legyen, gyerünk!
Erről szaladt Tím az előbb Nyuszi anyó titokban, elmesélte, hogy a házban piros tojás mi sok van. Azt is mondta, hogy a virág akkor szép, ha locsolják. Eljöttem hát meglocsolni a ház apraja nagyját. Nem is lehet mindenkinek Itt vagyok, friss vagyok, már is sorba állok, csak egy kicsit meglocsollak, aztán tovább állok. Én sem fekszem a régi ribacsonat. Disznó túl a mocsár szélen, tartottam szeretőkre már régen. Ha tartottam, megszenvedtem érte, betyár világ, ne hányd a szememre. Ha tartottam, megszenvedtem érte, betyár világ, ne hányd a szememre. Gyerünk tovább! Indulál! Gyerünk! Gyerünk! Tökéletete, ha megérik fekete, én utána barna kislány ne gyere. Kék a tökéletete, ha megérik fekete, én utána barna kislány ne gyere. Eljött hímes húsvét reggele, feltámadásunk ékes ünnepe. Zöldellő mezőbe virítnak a fák, virítnak a mezők, zöldül a virág. A harang zúgása hirdet ünnepet, egy kis madár dalol a zöld réteg felett. Tündérország rózsáiról gyöngyharmatot szedtem, akit azzal meglocsolok, megáldja az Isten. Az illatos rózsavíztől szépülnek a lányok, gyűlnek már a zsebeimbe a piros tojások. Szabad elocsolni? Zöld erdőbe jártam, kék ibolyát láttam, bárány húzta rengőkocsin, rögtön ide szálltam. Nesze hát rózsavíz, gyöngyöm, gyöngyvirágok, a sok piros tojást, a húst, meg a nokedlit ide a zsebembe várom. Köszönöm a rózsavizet, piros tojás a fizetséget. Pálinkás, szép jó napot kívánok-e háznak, főképp a dolgosszülők legszebbik asszonyának. Elmondom most gyorsan a jövetelem célját. Megöntözöm a falu legszebb asszonyát. Kívánok-e háznak minden jóból elege, főképp egészséget, békességet és szeretetet. Igen, köszönöm. Egyen meg a kis szívét. Meg kell locsolni.
Na, még egyszer. Még egyszer, jó van. Én még adok neked tojást, amíg meglocsolta. Köszöntem. És jövőre is ugyanígy gyere. Jángyom, vízre nem lehetne még egyszer? Ráadás! De lehet, de csak megmosdok. Na, hozzad. Az anyja. Hozd ide a vödröt is. És megmosdok, mert meg kell mosdani. Az anyja köcsögít. Na, köszönöm. Na, add ide nekem, hagyd locsoljam én! Te is! Ölegények, kijöttök! Na legények, meglocsoltuk a jányokat, asszonyokat. Irány a kocsma. Menjünk el oda is. Kikötöm a kis fejlomat a csárda elébe. Lehajtom a fejem a barna babám elébe. Lehajtom a fejem a barna babám elébe. Azt hullajtom a könnyeim a cacár és kötőjére. Lehajtom a fejem a barna babám elébe. Azt hullajtom a könnyeim a cacár és kötőjére. Na legények, itt vagyunk, hál' Istennek a kocsmába. Egészségünkre. Egészségünkre! Ajjaj! Ismeritek azt a nótát, hogy nyisd ki, babám, az ajtót, csendesen, mert meghallják a szomszédok. Nyisd ki, babám, az ajtót, csendesen, mert meghallják a szomszédok.